Halli, itt Anna-Eri. Nos, most egy nagyon egyszerű kis, pikmán kis fejlécet fogunk csinálni, remélem tetszeni fog. Kezdjük is bele. Először is itt megnyomjátok, hogy deszingot, pedig az, hogy kosztüm. Itt beállítjátok a saját fejlécméreteteket, hát én most egy 900x500-asat csinálok, mert az szép rendezett. Utána itt megnyomjátok ezt, és ettől ilyen szép péngi háttér lesz. Ez eléggé hasznos lépés. Nos, kezdjünk is bele. Nagyon egyszerű kis képet fogunk csinálni, ilyen őszies hatása lesz. Először rátesszük ezt a képet. Egy ilyen kis halvány, egész aranyos. Szerintem szép. Ezt így ráillesztjük. Ettől még nem lesz túl őszies. Rátesszük a következő réteget, és ezt addig folytatjuk, amíg hát nem érezzük úgy, hogy egy teljes kép lesz belőle. Hát most én ezt gyorsan megcsinálom. Effektekkel, halványítással, jó sok mindennel rá tudunk segíteni erre az összhatásra. Ettől ilyen szép, hát őszies lesz. Most rátesszük ezt a képet, nem biztos, hogy jó. Nos, ha nem tetszik egy képünk, akkor lazán megnyomhatjuk itt, hogy delete. Hogyha törölni akarunk a képből, akkor add raster size már ezért. És hardness 0. Én így szoktam, hát most gyorsan itt egy kicsit körbe szedem a képen. Nem biztos, hogy szép. Írni. És így rátesszük a képet. Erre is tehetünk effektet, ha akarunk. Én például most azt nézem, melyik illene a legjobban. Ez a highlight, ez egész szép. Nos, hogyha rátettük a képeket, akkor utána tehetünk rá karaktert, szöveget, ahogy mi gondoljuk. Hát még én nem vagyok készen vele, bőven nem. Most egy képet teszem rá. Kinagyítom teljesen. Így. Igen, így. Erre még egy kicsit letörölöm a tetejét, mert erre nincsen szükség szerintem. Így. És erre is teszünk egy effektet, mert ezek az effektek igazán szépen összhatást tudnak csinálni. Kicsit meghalványítom, mert erre nincsen szükség vastagon. Hát, így jó lesz. Nos, akkor gyorsan megcsináljuk a fejlécet. Nos, újra itt vagyok, gyorsan megcsináltam a fejlécet, ha majd kommentbe kéritek, akkor csinálhatok majd külön videót arról, hogy csinál fejléc alapot. Hát igazából ez nem lett a legjobb, de most gyorsan összeraktam. Erre most ki fogunk most választani egy ilyen... Nem. Elsőre elmentjük, mert én legalábbis így szoktam, hogy elmentjük a fejléc alapot. Legyen a neve. Fejléc 1. Elmentjük. Aztán én úgy szoktam, hogy befrissítem a Pikmánkit, és megnyitom külön, mert így könnyebb javítani a képen. Fejléc 1. Ott van. Nos. Gyorsan betesszük. Bocsánat, egy kicsit lassú a gépem. Kicsit kijavítunk rajta, ezzel fixáljuk. Így vagy így. Így inkább, mert ettől kontrasztosabb. Nos, erre még rátehetünk képeket, ha gondoljuk, de hát én úgy döntöttem, hogy már csak karaktert teszek rá. Már ha találok olyat, amelyik illene erre a képre. Hát végül is itt van egy kép, hát ez nem PNG, de azt ne sajnáljuk, azt meg lehet oldani. Könnyű, főleg, hogyha nem ekkora lenne a méret. Így gyorsan le lehet vágni. Picit megnövelem, mert így gyorsabban haladnék. Gyorsan körbe szedjük a karaktert.
Ha egy picit belemegyünk, az nem baj, a végén úgy is át lehet menni az ecset részével, ami visszahozza a karakternek azt a részét, amit eltüntettünk, vagy a képnek. Hogyha ilyen levágott a karakter feje, akkor ajánlott, hogy ne úgy tegyük rá, hogy lelógjon. Én így szoktam így megcsinálni ezt a részét, hogy ilyen... Jaj, hát érthető, hogy nem volt szép a vágás, nem volt átállítva. Így már mindent értek. Így. Most már sokkal jobb. Meg lehet csinálni újra, egy kicsit itt körbe mosni, mert ott maradt a kék része. Hogyha nem tetszik, vagy úgy érezzük, hogy levágtunk részeket a karakterből, akkor fussunk át rajta. Én például most egy picit átfutok itt a kezén, mert azt lesatíroztam. Aztán itt még egyszer. Nos, hát itt van rajta a karakter, azért gondoljunk arra is, hogy hová tesszük a szöveget. Én még arra nem igazán gondoltam, lehet, hogy nem is teszek rá szöveget. Vagy majd kiderül. Hát erre nem kell effektet rakni, mert akkor átlátszó lesz a feje, és az nem a legszebb. Nos, akkor itt készen is vagyunk, ha gondoljunk, de még lehetséges pillanat. Jó sok mappám van, gyorsan bele kell mennem, mert egy képet keresek, ezt. Mögé akarom majd tenni a karakter mögé, úgyhogy így illeszkedjen rá, mert ez így nem a legjobb. Pillanat. Így, na. Gyorsan körbeszedjük, hogy szép legyen az összkép. Így, aztán jobb gomb, és send to backward. Hát gyönyörű a kiejtésem. Azt kérlek, ne figyeljétek. Gyorsan ráteszünk egy effektet, hát én ilyen hardlightot teszek rá, mert a legtöbb képen az van, és akkor nem akarom nagyon, hogy elüssön a képektől, mert azért ez mégiscsak egy óra, és az nem a kicsit elütne a képtől. Kicsit ott maradt az éle, azt gyorsan le lehet satírozni, ennyi. És kész is van. Hát ilyen lett a kép. Ha gondoljuk, rárakhatunk még, ha gondoljuk, átszínezhetjük. Hát én most így fogom hagyni. Gyorsan fejlézek 11, nincs jobb ötletem, gyorsan elmentjük. Aztán megnyitjuk a Photoshop C3-at. Nos, ha megnyitottuk, akkor itt megnyitás, pillanat, hát ez nem az a mappa. Már egy párszor megbántam, hogy ennyi mappám van. Remek, lassú a gép. Megnyitjuk újra. Bemegyünk a legbelső mappába, mert hová kellett volna elmentenem, mint ide. Beírjuk, hogy Fenici 11, vagy amilyen néven elmentettük. Megnyitja nekünk itt a képünket. Hát kinagyítjuk, mert úgy sokkal jobb. Hát nekem már itt van ezen a szövegen. Ezt én ilyen jó nagyba szoktam. Beállítunk egy betű méretet, hát én 150-est állítottam be, mert most az volt így alternatív. És jó, legyen az a szöveg, hogy love. Hát igazából ez nem különösen látszik. Nem tudom most így elsőre, hogy milyen színű szöveg kéne rá, hogy illeszkedjen. Mindjárt meg kiderül, hát ez egész szép. Hogyha ezzel meg vagyunk, hogy ráírtuk a szöveget, helyezzük el úgy, ahogy úgy érezzük, hogy illik. És utána itt van egy ilyen, hogy keverési beállítások. Hát itt bármit be lehet állítani, amit csak akarsz. Én most itt nem. Beesés és domborítást rakok rá, talán rakok rá kontúrt, igen. Szatént, mert ettől ilyen kis sötétebb, bár ettől nem igazán látszik, szóval így is alig látszik a szöveg. Színátfedésre nincsen szükség. Színátmenet átfedés, hát hogyha úgy néz neki, ahogy gondolom, akkor jó lenne, de nem úgy néz ki. Nem teljesen úgy néz ki, ahogy gondoltam. De se baj. Így egész szép. Szatént még mindig nem kell rárakni. Felületre akartunk, de nincs rá szükség. Külső ragyogás, még ezen gondolkodhatna az ember, de nem passzol annyira, hogy jó legyen. Most ennyit rakok rá. Nem igazán látszódik a szöveg, mert nem lett olyan jó, de még itt egészen illeszkedik. Kicsit kinagyítom, és kész is van. Ha akarjuk még
átmenthetjük. Én még így szoktam csinálni, hogy